We will try to follow the point that Maharaj was expressing earlier. Próbáljuk folytatni azt a pontot, amit Maharaj korábban kifejtett. And we will give an example from the Srimad Bhagavatam. És egy példát mondunk a Srimad Bhagavatamból. It's near the beginning of the Bhagavatam. A Bhagavatam vége fele, a kezdete fele van. It is a description of the activities of Srila Vyasadeva. Srila Vyasadevnak a tevékenységeinek a leírása. Just after he had his meeting with Narada Muni, miután találkozott Narada Munival, Narada Muni left. Narada Muni elment. And then Shonaka Rishi asked Sutta Goswami, what did Vyasadeva do? És aztán Shonaka Rishi megkérdezte Sutta Goswamit, hogy mit tett Vyasadeva. And Sutta Goswami replies that he sat in trance. That Vyasadeva sat in trance. És Sutta Goswami azt mondta, hogy Vyasadeva transzban ült. And he saw Kali Yuga. És látta a Kali Yugát. And then he became inspired to help people with Kali Yuga. És aztán inspirált lett arra, hogy segítse a Kali Yuga embereit. And he decided to write the Srimad Bhagavatam. És így elhatározta, hogy megírja a Srimad Bhagavatamot. So it is the point of anarthas, as Maharaj was mentioning earlier. Tehát az anartákról van szó, hogy Maharaj is említette korábban. Shonaka Rishi says, anarthopasamam shakshat bhakti yoga dahoksajay. He makes the point to, Sutta Goswami makes the point to Shonaka, Sutta Goswami makes the point to Shonaka. Sutta Goswami elmondja Shonaka Rishinek, that anarthas can only be removed by practicing bhakti yoga. Hogy az anartákat csak a bhakti yoga gyakorlásával lehet eltávolítani. He explains that the people in Kali Yuga, because they are foolish, they cannot understand that. Elmagyarázza, hogy a Kali Yuga emberei, mivel ostobák, nem tudják megérteni. Kali Yuga people, they suffer due to the impediments within the heart. A Kali Yuga emberei szenvednek a szívben levő akadályok miatt. And then they try to relieve that suffering state by engaging in activities that brings more suffering. És olyan tevékenységeket végeznek, hogy eloszlassák a szenvedést, ami még több szenvedést fog okozni nekik. But the statement is, don't do that. De az ő állítása az, hogy ne csinálják ezt. But apply the positive process of engaging in devotional service. Hanem alkalmazzanak egy pozitív folyamatot, a Krishna tudat gyakorlatát. And it says, therefore, Vyasadeva compiled the Sattva Samhita. És ezért Vyasadeva összeállította a Sattva Samhitát. Which means the Srimad Bhagavatam. Ami a Srimad Bhagavatamot jelenti. And that Bhagavatam, Srimad means beautiful. És a Bhagavatam, a Srimad azt jelenti, hogy gyönyörű. So that Bhagavatam is full of the beautiful activities of the Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna. És a Bhagavatam tele van gyönyörű leírásokkal az Istenség legfelsőbb személyisége Sri Krishna kerteléseiről. So this is really the positive process that has been promoted by Vyasadeva and Sutta Goswami, all of our acharyas and our Srila Prabhupada. Ez az a pozitív folyamat, amit Vyasadeva, Sutta Goswami, az összes acharya és Srila Prabhupada javasolt. Rather than always meditate upon the anartha, ahelyett, hogy mindig az anartán meditálnák, apply the positive process of filling oneself with Krishna. Alkalmazzuk a pozitív módszert, hogy feltöltjük magunkat Krishnával. Sutta Goswami, he told the sages of Naimisharanya Sutta Goswami elmondta a Naimisharanyai bölcseknek, that this Bhagavatam and the pastimes of Krishna is so wonderful. Ez a Bhagavatam és Krishnának a kertelései olyan csodálatosak. That if you just hear the words of the Bhagavatam, hogyha csak halljuk a Bhagavatam szavait, the spirit of love for Krishna will be awakened. A Krishna iránti szeretet szelleme fel fog ébredni. Just as Maharaj was previously mentioning. Ahogy Maharaj korábban említette. Lord Chaitanya explains. Lord Chaitanya elmagyarázza. Nitya Krishna prema sadhya kabunoi, shravanadi shuddha chitta korore udoi. He says that love for Krishna is present within the heart.
azt mondja, hogy a Krisna iránti szeretet jelen van a szívben. It's not that one go elsewhere or look elsewhere for that love. Nem kell máshol keresni, vagy máshol menni, keresni ezt a szeretetet. But it is present within the heart. Hanem jelen van a szívben. And if one will apply the process of shravanam, or hearing about Krishna, És hogyha valaki alkalmazza a folyamatot, a shravanamot, halljunk Krishnáról, then the love will come from its dormant or sleeping condition into its fully awakened condition. akkor ez a szeretet a szunnyadó állapotából a teljesen felébredt állapotába kerül. And then Sutta Goswami says, És aztán Sutta Goswami azt mondja, the Bhagavatam is so wonderful, Bhagavatam olyan csodálatos, and the activities of Sri Krishna are so wonderful, és Sri Krishnának a cselekedetei olyan csodálatosak, that even Shukdev Goswami, he studied Bhagavatam under the guidance of his father, Srila Vyasdev. hogy még Sukadev Goswami is tanulmányozta a Srimad Bhagavatamot apjának, Srila Vyasadevnak a irányítása alatt. Now this statement, it astonished Shonaka Rishi. És ez a kijelentés, ez meglepte Shonaka Rishit. And he said, but we cannot understand. Azt mondta, de nem tudjuk megérteni. This Shukadev Goswami, he was a Paramahamsa. És Sukadev Goswami egy Paramahamsa volt. And he knew each and everything. És tudott minden dolgot. So why is it that he took the time to study a book that contained 18,000 verses? Akkor miért vette az időt arra, hogy tanulmányozzon egy könyvet, ami 18,000 versből áll? And to answer, Shonaka Sutta said, Atmaramas Chamunaya. És hogy válaszoljon Sonakának, Sutta Goswami elmondta ezt a verset, Atmaramas Chamunaya. That Krishna's activities are so attractive, hogy Krishna tevékenységei olyan vonzóak, that all varieties of self-satisfied souls will become attracted to Krishna. hogy mindenféle önmegvalósított lélek is vonzódik Krishnához általuk. So again, the process is hearing and chanting and remembering. Tehát ismét a folyamat a hallás, éneklés és emlékezés. Oftentimes we have heard Srila Prabhupada say Gyakran hallottuk Srila Prabhupádtól, that he tried to hear about Krishna sincerely. hogyha őszintén próbáltok hallani Krishnáról, And because he tried to hear sincerely, later he could speak nicely. és akkor, hogyha próbáltok őszintén hallani, akkor később szépen tudtok beszélni. He said when he was young and he would listen to his Guru Maharaj, practically he could not understand what his Guru Maharaj was saying. Azt mondta, amikor fiatal volt, és hallotta az ő Guru Maharajától, akkor gyakorlatilag nem értette, hogy mit mond. He said, but he tried sincerely to hear about the Lord. De azt mondta, hogy őszintén próbált hallani az Úrról. And then he spoke about the Lord. És aztán beszélt az Úrról. And then he said it is natural psychology that if one is always hearing and speaking about a particular object, then the remembrance will be in the mind. És, és azt mondta, hogy ez egy természetes pszichológia, hogyha valaki egy bizonyos tárgyról hall és beszél, akkor ez lesz az elméjében. So the Bhagavatam explains. És így a Bhagavatam elmagyarázza. Tasmat Bharadasarvatma Bhagavan Ishvaro Hari Shrotavyak Kirtitavyascha Smartavyak Chechitapayam. Therefore, we should always remember Krishna, who is Sarvatma. Tehát ezért mindig Krishnára kell emlékeznünk, aki Sarvatma. He is the supreme controller. Ő a legfelsőbb irányító. And he is Lord Hari. És ő az Úr Hari. And what is that process of coming to the position where we can always remember the Lord? És ez az a folyamat, hogy eljöjjünk arra a helyzetbe, hogy mindig emlékezzünk az Úrra. First, Shrotavyak, which means to hear. Először Shrotavyak, ami azt jelenti, hogy hallani. Kirtitavyascha, which means kirtan, to speak about the Lord. Kirtitavyascha azt jelenti, hogy kirtan, hallani az Úrról, dicsőíteni az Úrra. Then naturally, smartavyak, which means remembrance. És aztán természetesen smartavyak, vagyis emlékezés. And the effect of that, chechitabayam, that one will become free from fear. És ennek a hatás, hogy az ember mentes lesz a félelemtől. Why do we experience fear? Miért tapasztaljuk a félelmet?
Because we are situated in the bodily conception of life. Azért, mert a testi életfelfogásban helyezkedünk This el. is the only reason the living being experiences any fear. Ez az egyetlen oka, hogy az élőlény félelmet tapasztal. But this verse is saying, Shotavyak, kirtitavyascha, smartavyak, chechatabayam. If we will simply hear about Krishna, if we will chant his glories and remember him, we will become liberated from the bodily conception of life. De ez a vers azt mondja, hogy ha csak hallunk az Úrról, dicsőítjük és emlékezünk rá, akkor megszabadulunk a testi életfelfogástól. And as Maharaj said at the last house, És ahogy Maharaj mondta az utolsó háznál, Cheto darpana marjanam, that the mirror of the heart will be cleansed, és Csétó Darpana Mácsanam, a szívnek a tükre megtisztul, that the fire of material existence will be extinguished, és az anyagi lét tüze kialszik. and then Shayat Kaidava Chandrika Vitaranam Vidjivaru Jivanam, that we will become self-realized and free from this material conception of life. És akkor önmegvalósítottak leszünk, és mentesek a testi életfelfogástól. So the activity should be cultivated. Tehát a tevékenységet kell kultiválni. This is the greatest activity to engage in. Ez a legjobb tevékenység, amiben lefoglalhatjuk magunkat. It is the most pious of all activities. Ez a legjámborabb az összes tevékenység közül. Srinvata Svakata Krishna Punya Shravana Kirtana. And here it speaks about punya, or piety. Ez a vers a punyáról, a jámborságról beszél. So Bhagavatam says the greatest of all punyas is to hear and chant about Krishna. És Bhagavatam azt mondja, hogy a legnagyobb a punyák közül hallani és énekelni Krishnáról. So just if we will do this, we will fulfill all of the greatest instructions that have been given to us in Krishna consciousness. Csak hogyha beteljesítjük ezt, akkor beteljesítjük minden utasítást, amit kapunk Krishna tudatban. What is that greatest instruction? Mi ez a legnagyobb utasítás? That manmana bhava madbhakto, always think of me in great ecstasy. Mindig gondolj rám nagy extázisban. So, as Maharaj again was explaining, it's not that it will happen automatically. És ahogy Maharaj elmagyarázta, ez nem fog automatikusan But történni, we should make some endeavor. hanem kell erőfeszítést tennünk. And the fruit of that endeavor will be the awakening of love of God within our hearts. És ennek az erőfeszítésnek a gyümölcse az lesz, hogy a Isten szeretet fölébred a szívünkben. Shri Radha Shyam Sundar ki jai, Shri Raj Lal ki jai, Korpi Melandi. Még oda is megyünk? So again, the point is this process should be cultivated. Tehát a pont ismét az, hogy ezt a folyamatot kell kultiválni. Lord Chaitanya, he speaks to Rupa Goswami in the Chaitanya Charitamrita. Az Úr Chaitanya beszél Rupa Goswamihoz a Chaitanya Charitamritában. And there he says, E Rup Brahmande Brahmite Kona Bhagyavan Jiva Guru Krishna Prasharipai Bhaktilata Bija. He says that when the jiva becomes fortunate, then the Bhaktilata Bija is placed within his heart. Ő azt mondja, hogy amikor a jiva szerencsésé válik, akkor a Bhaktilata Bija megjelenik a szívében. So in the purport to that verse, Srila Prabhupada discusses the point. Ennek a versnek a magyarázatában Srila Prabhupada beszél erről a pontról. He says that people oftentimes question what is that bija which is placed within the heart. És azt mondja, hogy az emberek gyakran megkérdőjelezik, mi ez a bij a szívben. He says that some people say that that is relationship with Krishna. És azt mondja, hogy néhány ember azt mondja, hogy ez a Krishnával való kapcsolat. But Prabhupada, he rejects this understanding. De Prabhupada elutasítja ezt a megértést. Based on that statement that we made previously, Nitya Siddha Krishna Prema Sadhya Kabunoi, that the love for Krishna is always within the heart. Az alapján, az állítás alapján, amit korábban mondtunk, hogy a Isten iránti szeretet mindig a szívben van. So again, the question is, what is that bija? A kérdés az, hogy mi ez a bij.
And in that purport, Srila Prabhupada explains that it is the method and the process of sadhana bhakti yoga. És Srila Prabhupada elmagyarázza, hogy ez a sadhana bhaktinak a gyakorlata és módszere. Sadhana bhakti, in essence, means keeping one's senses in contact with Krishna's senses through prescribed activities. És a sadhana bhakti az azt jelenti, hogy az érzékeinket lefoglaljuk Krishna érzékeivel kapcsolatos tevékenységekkel. And the result of that will be cleansing of the senses, cleansing of the heart, cleansing of the consciousness. És ennek a hatása az, hogy az érzékek megtisztulnak, a szív megtisztul, a tudat megtisztul. We know that there are many enemies of the living entity. Tudjuk, hogy nagyon sok ellensége van az élőlénynek. And the primary enemy of the living entity is lust. És az elsődleges ellensége a kéj. Krishna describes that to Arjuna in Bhagavad Gita. Krishna ezt elmagyarázza Arjunának a Bhagavad Gitában. He tells Arjuna that this desire for separate happiness is programmed in the living being. És elmagyarázza, hogy ez a vágy a különálló boldogságra, ez be van programozva az élőlényben. You see, but when he says that the lust is in the mind, the lust is in the senses, the lust is in the intelligence. Elmondja, hogy a kéjben van az elmében, az érzékekben, az intelligenciában. But when we cultivate these activities of sadhana bhakti, De amikor kultiváljuk a sadhana bhakti tevékenységeit, which is based upon hearing and chanting about Krishna, aminek az alapja a Krisnáról való hallás és éneklés, then we naturally will become purified of that lust. akkor természetesen megtisztulunk ettől a kéjtől. You see, once I was listening to a discussion that was being conducted by Srila Shivaram Swami. Egyszer hallgattam egy beszélgetést, amit Srila Shivaram Swami vezetett. He was posing the question, what is the origin of the lust? Ő föltette azt a kérdést, hogy mi a kéjnek az eredete. And he was saying that the origin of the lust is love for Krishna. És azt mondta, hogy a kéjnek az eredete a Krishna iránti szeretet. But that lust has become, that love has become changed in contact with the material qualities. De ez a szeretet megváltozott az anyagi kapcsolat miatt. But by hearing and chanting and remembering and engaging in the other process of devotional service, that lust will again become transformed into love. De hogyha hallunk és vibrálunk és emlékezünk, akkor ez a kéj ismét átalakul szeretetté. Lust is the quality which is pushing everything or propelling everything within this material sphere. A kéj az a dolog, ami mindent nyom és előre visz az anyagi szférában. But the quality which is pushing everything within the spiritual world is love for Shri Krishna. De ez a tulajdonság, amit minden a lelki világ irányába vezet, az a Krishna iránti szeretet. There is the big difference between lust and love. Ez a nagy különbség, van egy nagy különbség a kéj és a szeretet között. The acharyas have said that the lust is like iron. Az ácsáryák azt mondták, hogy a kéj az olyan, mint a vas. Srila Narottam Das Thakur has described Krishna Prema Bhakti. De Narottam Das Thakur elmagyarázta a Krishna Prema Bhakti. And he has said that Prema Bhakti is like gold. És azt mondta, hogy a Prema Bhakti olyan, mint az arany. But not like some ordinary gold. De nem egy közönséges arany. He says that Krishna Prema Bhakti, it shines brilliantly like gold which has been melted 100 million times. Hanem ez a Krishna Prema Bhakti egy olyan arany, ami úgy ragyog, mint ami 100 milliószor megolvadt már. Many times I have visited South Africa. Nagyon sokszor voltam már Dél-Afrikában. And have visited the city of Johannesburg. És voltam Johannesburg városában. Johannesburg is famous because it is built upon gold mines. És Johannesburg arról híres, hogy aranybányákra építették. And many places when you drive on the expressway through Johannesburg, you see mountains of black earth. És nagyon sok helyen, ahol megyünk a főútvonalon Johannesburg mellett,
akkor vannak ilyen fekete hegyek. And that black earth is always guarded by many, like army of people are guarding that black earth. És ezt a fekete földet katonák őrzik. And they say that's the gold. És azt mondják, ez az arany. But they burn it, and they reburn it, and they reburn it, and then it starts to shine like gold. De akkor elkezdik égetni, és újra égetik, és újra égetik, és akkor elkezd úgy ragyogni, mint az arany. So imagine gold that has been burnt 1,000,000 times or 100,000,000 times. Akkor képzeljétek el az aranyat, amit 1,000,000-szor vagy 100,000,000-szor égettek. How brilliant, shining, and pure that will be. Milyen gyönyörű, ragyogó lesz ez. So that is the quality of Prema Bhakti. Ez a Prema Bhaktinak a tulajdonsága. And that is the goal of our life. És ez az életünknek a célja. Lord Chaitanya has described that there are different goals. Az Úr Chaitanya elmagyarázza, hogy vannak különböző célok. Or I should say Vedic literatures have said that there are different goals. Vagy azt mondhatnám, hogy a védikus irodalom leírja, hogy vannak különböző Generally célok. it's described the four goals of life, Le van írva az élet 4 célja. meaning the Dharma, Artha, Kama, and Moksha. The Lord Chaitanya has said that there is a Pancham, or there is a fifth Purushartha. De az Úr Chaitanya azt mondta, hogy van egy 5. Purushartha. He said, Prema Pumarto Mahan, that we should endeavor, and always in life, to try to attain Krishna's Prema Bhakti. Azt mondja, hogy mindig törekednünk kell az életünkben, hogy mindig arra, hogy elérjük a Prema Bhaktit. So again, if we want to go in that position, we should nicely apply the process of sadhana bhakti. Hogyha ebbe az irányba akarunk menni, akkor szépen kell követnünk a sadhana bhaktit. Every endeavor is bearing some fruit. Minden törekvés hoz valamilyen gyümölcsöt. A few years ago, Srila Shivaram Swami, he came down to Kazakhstan on one of his early visits. Egy pár évvel ezelőtt Srila Shivaram Swami eljött Kazaksztánba az egyik első látogatásakor. And he was giving some seminar in our little temple that was on the outskirts of the city. És egy szemináriumot tartott abban a kis templomunkban, ami a város külső részén van. And he had one paper that he was writing on as he was speaking in his seminar. És volt egy One paper. papír, amire rá volt írva, hogy ő beszél egy szemináriumon. And I remember he was describing very enthusiastically, És nagyon lelkesen leírta, and he would turn and he would write. és írásba foglalta. And so he wanted to make a point És akart egy dolgot bizonyítani, that the fruit of sadhana is bhava. hogy a szadanának a gyümölcse vagy eredménye, az a báva. But Maharaj was in so much ecstasy De Maharaj olyan extázisban volt, that he turned to write. hogy azt írta le, Instead of writing on the paper, he wrote on the wall. és hogy odafordult, hogy írjon, és ahelyett, hogy a papírra írt volna, akkor a falra írt. So even if you will go to that old temple now, you will see written on the wall. Ha oda megyünk abban a régi templomba, akkor még mindig lehet látni az írást a falon. The fruit of our sadhana will be ecstatic devotional service. Hogy a szadanának az eredménye az extatikus odaadó szolgálat. And the fruit of that ecstatic devotional service will be the awakening of Prema Bhakti. És ennek az extatikus odaadó szolgálatnak az eredménye a Prema Bhakti lesz. Srila Rupa Goswami has said that ecstatic devotional service is the very dawning of prema. És Rupa Goswami leírja, hogy az extatikus odaadó szolgálat az a prémának a hajnala. He has said that just like in early morning, the first ray of the sun, it appears. Leírta, hogy amikor a kora reggel a nap megjelenik, and it illuminates the darkness of the night. És beragyogja az éjszakának a sötétségét. So that ecstatic devotional service, that is like the first ray of prema. Ez az extatikus odaadó szolgálat olyan, mint a prémának az első sugara. And then as we continue hearing and chanting about Krishna and the association of Vaishnavas,
that prema bhakti will come. És hogyha folytatjuk a Vaisnavák társaságában a hallást és az éneklést, akkor ez a préma eljön. So this should be our very honest and our very serious endeavor. Ez kell a nagyon őszinte és nagyon komoly törekvésünknek lenni. We have nothing else to do in this life. Nincsen semmi más, amit kéne csinálnunk ebben az életben. We know that we've already tried everything, Tudjuk, hogy már mindent kipróbáltunk, and we haven't been satisfied. és nem voltunk elégedettek. Now we should give this life for attaining the greatest gift. És most ezt az életet arra kell használni, hogy a legnagyobb ajándékot Of developing our love for Sri Krishna. kifejleszteni a szeretetünket Sri Krishna iránt. Shri Radhe-Syama Sundar ki. Jai! After Maharaj has spoken, I don't know what to say. Miután Maharaj beszélt, nem tudom, mit mondhatnék még. Lord Chaitanya spoke to Sanatana Goswami, Az Úr Chaitanya azt mondta a Sanatana Goswaminek, and he was describing the power and the glory of God. leírta Istennek a hatalmát és dicsőségét. He was describing the achintya, or the inconceivable potency of the Supreme Lord. Leírta az Úr acsintja, vagyis felfoghatatlan energiáját. And by that description, great sentiments for Krishna became stimulated in his heart. És ennek leírásával a Krishna iránti nagy érszelnek nyilvánultak meg a szívében. Then he became uncontrolled, És aztán kontrollálatlan lett, szabadulzatlan. and he started speaking about Krishna to Sanatana. És Krishna elkezdett beszélni Sanatana. Nem. Krishnáról beszélt szóval. Krishnáról beszélt Sanatana Goswamihez. He was saying that Krishna is a very beautiful person. Azt mondta, hogy Krishna egy nagyon csodálatos személy. He was saying that Krishna's complexion is very dark blue, shama. Azt mondta, hogy a Krishnának a testszíne nagyon sötétes kék. He said that Krishna appears like dark rain clouds, Azt mondta, hogy jelenik meg Krishna, mint a sötét esőfelhők. and he showers his love upon the gopis of Vrindavan. És a Vrindavani gópikra zártadozza a szeretetét. So he said the gopis, they appear like wheat that has been scorched by the sun. És a gópik olyanok, mint a búza, amit megperzseltanak. And the rains of Krishna's love, it nourishes the gopis in their scorched condition. És a Krishna által az údított eső a gópikat így esőval In their burning condition. az ő égető helyzetükben enyhíti a helyzetüket. They're burning with the intense desire to be with Krishna and to serve him. Ők égnek attól az intenzív vágytól, hogy Krishnával legyenek és szolgálják őt. He describes that Lord Krishna is wearing a beautiful peacock feather in his hair. Leírja, hogy Krishnának van egy gyönyörű fávatól a fején. Bhagavatam says, Varha Pitam, nice fan of peacock. Bhagavatam úgy írja le, hogy nagyon szép fávatól legyező. Lord Chaitanya says that Lord Krishna's peacock fan looks like the beautiful rainbow in the sky. És ez a csodálatos fávatól legyező úgy néz ki, mint egy szivárvány az égen. He says that the string of pearls upon Krishna's neck, it is looking like a beautiful row of swans.
És az a nyaktánc, ami gyémántok a nyaklánca úgy néz ki, mint a hattyúknak a sora. He has said that Krishna is such a beautiful person Azt mondja, Krishna egy olyan gyönyörű szemű, that his beauty is compared to the moon. hogy a szépségét a holdhoz lehet hasonlítani. Not that his beauty is compared to one moon. Nem, hogy egy holdhoz lehet hasonlítani. He says that Krishna's beauty can be compared only to 24.5 full moons. Hanem azt mondja, hogy 24,5 teli holdhoz lehet hasonlítani. He says that Krishna's eyes are like full moons. Azt mondja, Krishna szemei olyanok, mint a teli holdak. Krishna's beautiful cheeks, they are like full moons. Csodálatos orcái olyanok, mint a teli holdak. Krishna's 10 fingernails, they are like full moons. A 10 köröm az ujjai olyanok, mint a teli holdak. Krishna's 10 toenails, they are like full moons. És a 10 körme a lábán olyanok, mint 10 teli hold. He says Krishna's forehead, that is like half of a full moon. És Krishnának a homlok olyan, mint egy fél teli hold. He has said that Krishna is the Aprakita Madan, Azt mondta, hogy Krishna Aprakita Madan. that he is the transcendental Cupidon. Ő a transzcendentális Cupidon. He says that this Cupidon, he is quite a dangerous personality Azt mondta, hogy ez a transzcendentális Cupidon nagyon veszélyes személy. because he cannot be seen. Nem lehet látni. He says that this Cupidon, he has arrows like the Cupidon of this world, És vannak nyilai, mint a evilági Cupidonnak. but that Cupidon, his arrows are made of flowers. De ezek a nyilak virágokból vannak. Just like when we were recently in Vrindavan, Ahogy nemrég Vrindávamban voltunk, now is the jasmine season, most van a jászmin évszaka. and now in Vrindavan you get these very, very thick garlands of bela. És Vrindávamban vannak nagyon vastag Béla. béla. Not Hungarian bela, Nem említem magyar béla, not Bela Lugosi, but white jasmine. hanem fehér jászminok. And Krishna, he uses this transcendental Cupid, he uses bows that are made out of bela and chameli and juti and champa, different beautiful flowers. És Krishnának a nyilában ezek a különböző fajta virágok. And that Aprakrita Madan, he fires those arrows within the heart of his sincere, pure devotees. És Krishna ezt a nyilát az őszinte, tiszta baktáinak a szívébe lövi. When the Prakrita Madan fires his arrows within the heart, Amikor Aprakrita Madana a szívben lövi a nyilát, the heart and the senses become stimulated for material sense gratification. akkor a szív és az érzékek megszabadulnak az anyagi érzékelégítést. But when the transcendental, Nem, fordítva, amikor a Prakrita Madan, akkor érzékelítés. Tehát amikor a Prakrita Madan lövi a nyilát, akkor az érzékelégítésre törekszik az élőlény. but when the Aprakrita Madan fires his arrows within the hearts of his devotees, then our senses become wildly stimulated to engage in the loving service of Sri Krishna. De akkor, amikor a Prakrita Madan lövi ki ezt a nyilát, akkor az élőlény nagy eltökéltséget érez, hogy Krisnát szolgálja. But Lord Chaitanya says, beware, De az Úr Chaitanya azt mondta, hogy vigyázni kell, because you can't see him. mert nem lehet őt látni. He specifically says that he is Ananga. Ő maga mondta, hogy ő Ananga. Now that Ananga, it can mean different things. Ez az Ananga az különböző dolgokat jelenthet. Anga naturally means limbs, Az Anga azt jelenti, hogy testrész. and Ananga it means without limbs. Az Ananga azt jelenti, hogy testrészek nélküli. So one might say, oh, he is invisible.
És akkor valaki azt mondhatja, hogy ő láthatatlan. Another person may say, oh, this means that he has no body. És egy másik személy azt mondhatja, hogy neki nincs teste. And this is true about Sri Krishna. És ez igaz Sri Krisnával kapcsolatban. He has no material body. Neki nincs anyagi teste. But in another sense, it describes a greater quality of Sri Krishna. De egy más értelemben leírja Krishnának egy nagyobb tulajdonságot. That Lord Krishna becomes overwhelmed with the love of his pure devotees. Hogy Krishnát lenyűgözi a tiszta baktáinak a szeretete. So, Lord Chaitanya has described this beautiful personality, Krishna. Úr Chaitanya leírta Krishnát, ezt a csodálatos személyiséget. And as Srila Sri Radhe-Syama has said, És ahogy Srila Sri Radhe-Syama mondta, the purpose of Krishna consciousness is to become conscious of this person. és hogy a Krishna tudat célja, hogy tudatosak legyünk erről a személyről. You see, to become conscious of Krishna, Tudatosak legyünk Krishnáról, to see Krishna everywhere, hogy mindenhol lássuk Krishnát, and to always engage in Sri Krishna's service. és mindig lefoglaljuk magunkat Krishna szolgálatában. When Lord Krishna speaks to Arjuna, Amikor az Úr Krishna beszél Arjunához, he recommends to Arjuna azt javasolja neki, that the mind should always be attached to him. hogy az elme mindig hozzá ragaszkodjon. And then he gives some preliminary instruction on how our minds can always be attached to Krishna and conscious of Krishna. És ad előzetes utasításokat arra, hogy hogyan lehet az elme mindig Krishnával kapcsolatban lefoglalva. He tells Arjuna, Azt mondja Arjunának, all of the elements of nature come from me. a természet összes eleme tőlem jön. So therefore, when you see these elements of nature, remember me. Tehát amikor látod a természetnek az elemeit, akkor emlékezz rám. He says, the sun is my energy. A nap az én energiám. So when you see the brilliant sun or you feel the warmth of the sun, know that it is me. Amikor látod a ragyogó napot, vagy érzed a melegét, akkor tudhatod, hogy az én vagyok. He says, I am the taste of water. Azt mondja, én vagyok a víz íze. He says, so many points he makes like that. Olyan sok ilyen pontot ír le. So we should question, is that the consciousness, is that the Krishna consciousness of the pure devotees of the Lord? Akkor kérdezhetjük, hogy ez a tiszta baktáknak a Krishna tudata? That they're seeing Krishna in the fire, or they're seeing Krishna in the wind, or they're seeing Krishna in the water. Vagy látják Krishnát a tűzben, a szélben, a vízben. You see. But it's described that for those souls who have awakened their devotional love for Sri Krishna, De leírják, hogy azoknak a lelkeknek, akik a tiszta szeretetüket fölélesztették they will Krisnára, actually see Krishna everywhere. ők látják Krisnát mindenhol. Premanjana Charita Bhakti Vilochanena Shantak Sadevarita Yeshu Vilochanena. The eyes are smeared with the ointment of love, A szemükbe van kenve a szeretetnek az írjával, and their eyes are imbued with devotion. és a szemüket Their eyes are imbued, they're full of devotion. a szemük tele van odaadással. So everywhere they look, they see Shamsundar. Mindenhol, ahova csak néznek, sem azt mondták. And a nice example has been given. Nagyon szép példa van erre. The example is of the husband and the wife. Példa a férről és a feleségről. There's a very responsible husband, Van egy nagyon felelősségteljes férj, and there's a very dutiful and loving wife. és egy nagyon kötelességtudó, szerető feleség. And husband is performing all of his duties as grihasta, És a férj elvégzi az összes kötelességét, mint grihasta, and he is providing so nicely for wife. és nagyon szépen biztosít mindent a feleségének. And wife is appreciating, És a feleség értékeli ezt, so she is performing all of her family duties very perfectly. és nagyon tökéletesen elvégzi a családi kötelességét. Husband is giving so many nice gifts, A férj olyan sok szép ajándékot ad, so many saris and so much gold. sok szárit és aranyat. So when the husband is coming home from his duties, Amikor a férj hazajön a kötelességeiből, the wife is putting the best sari,
A feleség fölveszi a legjobb szárnyát, and the most beautiful ornaments. és a legszebb ékszereit, So when the husband returns home, his mind will be very peaceful. és akkor, amikor a férj hazajön, akkor nagyon nyugodt lesz az elmény. So he enters his home, Akkor belép haza, and then he looks at his wife. és ránéz a feleségére. But it's not that he simply sees the beautiful sari or the fine ornaments and jewels, De nem csak egyszerűen a szép szárit és a gyönyörű ékszereket látja, but he sees beyond that. hanem túl is azon, And he sees that lovely and kind person who is his wife. hanem látja a kedves és szerető szemét, aki a felesége. So in the same way, the great devotees of the Lord, they see within the very soul of creation, and they see Shamsundar. És az Úrnak a tiszta baktái látják a teremtésnek a szívét, Sámaszundar. So this is Krishna consciousness. Ez a Krishna tudat. And it's been described, Ez le volt írva, that type of Krishna consciousness is something rare to attain. hogy ezt a fajta Krishna tudatot nagyon ritka, hogy elérik. Rupa Goswami has written Rupa Goswami azt írta, that type of Krishna consciousness cannot be attained by the performance of pious activities in millions and millions of births and deaths. hogy az ilyen odaadó szolgálatot nem lehet elérni sok millió születés és halál időszakában végzett jámbortettekkel. But that type of Krishna consciousness can only be attained if one becomes very, very eager. Hanem akkor lehet elérni, hogyha valaki nagyon mohóvá válik. And the key for attaining that eagerness, És ennek a mohóság elérésének a kulcsa, again, is to chant Hare Krishna and hear about Krishna in the association of pure devotees of the Lord. ismét az, hogy énekeljünk Krishnáról és halljunk Krishnáról a bakták társaságában. You see, when in the Bhagavatam it's described És a Bhagavatam leírja, that when Jad Bharat, he was questioned by Maharaj Rahugana. amikor Rahugana király kérdezte Jada Bharatot, And Maharaj Rahugana was saying, how did you attain this knowledge? Rahugana Maharaj kérdezte, hogy hogyan érted el ezt a tudást, How did you come to this level of realization of God? hogyan jutottál el Isten megvalósításának ilyen szintjére. And Jad Bharat told him. És Jada Bharat elmondta neki, He said, I didn't come to this position by performing austerities. hogy nem lemondások végzésével jutottam erre a szintre. He said, I didn't come to this position by being a Paka Grihasta Nem, hogy egy Paka Grihasta voltam, Paka Sannyasi. vagy egy Paka Sannyasi. He said, I didn't come to this position by submerging myself in cold water. És nem úgy, hogy alámerültem a hideg vízbe. I didn't come to this position by putting fire around my body. És nem úgy értem el ezt a helyzetet, hogy tüzet raktam a testem körül. He said, but I came to this position by taking the dust of the lotus feet of pure devotees and smearing that on my body. Hanem úgy értem el ezt a helyzetet, hogy tettem a tiszta bakták lótuszlábából származó bort, és a testemre bekentem vele. This Krishna Prema Bhakti, it is the commodity, or it is the possession of the pure devotees of the Lord. Ez a Krishna Prema Bhakti az Úr tiszta baktáinak a tulajdona. So therefore we should humbly approach pure devotees. Ezért alázatosan közelítsük meg a tiszta baktákat. Hear the instructions. Halljuk az utasításokat. Render service. Végezzünk szolgálatot. Submit ourselves. Adjuk át magunkat. Chant the holy name in great ecstasy in the association of so many wonderful pure devotees of the Lord. Nagy extázisban énekeljük a Szent nevet olyan sok szép baktájával együtt. And then that intense eagerness or greed to actually attain that Shamsundar and the service of Shamsundar and the service of Shamsundar's eternal associates, that type of greed will awaken up in the heart. Akkor a szívben fölébred az a fajta mohóság és eltökéltség, hogy elérjük Sámaszundarnak a szeretetét. So by the grace of Radha Shamsundar, Tehát a Sámaszundar kegyéből,
and by the grace of Govinda, és Govardhan lelkegyéből, and by the grace of Gouranga-audio, and and by the grace of Srila Prabhupada, and by the grace of Srila Swami. We have all come together again here at New Brajadam. Ismét összegyűltünk itt Új-Brajadamban, And we have that opportunity to try to awaken that intense greed and feeling for the service of Radhe-Syama. és ismét van lehetőségünk, hogy feléresszük ezt az intenzív mohóságot szolgálni Radhe-Syámnak. We can just think Csak gondolkodhatunk, that we are like those grains of wheat that are in the field. olyanok vagyunk, mint a búzaszemek a mezőn. And we, just like the grains of wheat, in a short time, in another month, they will all be scorched, so dark, golden color by the harsh rays of the sun. A napnak a sugarai megperzselték ezeket a búzaszemeket. Olyan lesz, hogy egy hónap múlva mire lesz. Egy hónap múlva olyanok leszünk, mint a búzaszemek, amiket megperzseltenek. We have been scorched also Minket is megperzselt. by the fire of our bad desires. A rossz vágyaink perzseltek meg bennünket. But here in the association of so many wonderful devotees, De itt olyan sok csodálatos bakta társaságában, then the rains of Krishna's mercy can fall upon us. Krisna kegyének az esője le tud esni ránk. And in that way our bhava and our prema can become nourished. És akkor így a bávánk és prémákat tudja táplálni. Okay. Shri Radha-Syama Sundar ki Jai. Radha Maharaj ki Jai. Premanandi Hari Hari Go! Sadu, sadu. Akkor csak átmegyünk, meglátogatjuk anyukákat, és aztán megyünk templomba. Köszönjük oda.